1956 óta. Nem hagyták. Mindünk sorsa más. Egyben azonban közös. A szabadságért haltunk meg, mint oly sok magyar. Én a Kossuth téri tüntetéskor kiváltam a tömegből, mert beugrott az isteni szikra. Ahol ekkora tömeg van, és ekkora találkozás, igazság, tisztesség, a nép között ott van a helye a sajtónak. Akkor csináltam meg az élünket. Ez egy nagyon sanyarú körülmények között szerkesztett, illegális lap volt. Olyan ereje volt, hogy általa megszerveztük a néma tüntetést és a nő tüntetést. December 6-án, éjfél után hazamentem, mert már régen nem láttam a gyermekeimet. Akkor kaptak el. A börtönparancsnok megkérdezte tőlem, mondja Fónai, érte a vízvetékekhez? Mondom, igen, meg tudom csinálni, csak előbb meg kell néznem a gépeket. Megnéztem a gépeket, és akkor már tudtam, hogy ki lehet menni a vízelvezető csőn a börtönből. Csak végig kell a csőben mászni, hasonly csúszva. Három társam kiment a börtönből, de csak az egyik jött vissza. Na és hol van a másik két srác? Kérdeztem. Mindjárt jönnek. Délután 3 óra, még mindig nem jöttek. Fölmentem az emeleti ágyra, az ablakon néztem ki. Pár perc múlva jöttek a tűzoltók, rendőrök, mindenki. És engem már vittek is. Honnan tudhatták meg, hogy én csináltam, elképzelni sem tudom. Ismert az egész vidék, csintalan, elszántan, vásottabb kis gyerek voltam, mint a pár utcai fiúk összes ráca egybevéve. Nekem volt a kerületben a legjobb gombfoci csapatom. Ha egy tanúra alatt 5 percig figyeltem volna, kitűnő tanuló lehettem volna, mert az eszemre kifentől szúrt és villogott. De mindig bukásra álltam, nem figyeltem oda, nem értem rá. Sürgős, haszlatlan játszani valam volt. A forradalmi nagy hét szerdán 3 társammal megfúrtam egy hernyótalpú olajtartályát. Aztán hazamentem. Később csak 1 órára mentem el, és visszamentem anyának az ablakba, hogy 1 óra múlva jövök. Mikor a Magyar utcában egy golyószorú letrített, emlékszem arra, hogy megüzentem anyának és apunak, hogy bocsássanak meg, amelyet ellúgtam.
57. februárján fegyvert akartam szerezni 5 társammal, nyugatra akartunk szökni, de pénz nélkül nem ment. Tudtuk, ha fegyver van, akkor minden van. Egyik este elloptunk egy kocsit, amivel az osztrák követség elé mentünk, és az ott álló rendőrre ráfogtuk a magunkkal hozott géppisztolyt, és elvettük a fegyverét. Másnap még egy kocsit elkötöttünk, de nem sokra mentünk vele, mert a rendőrség harmadnap elfogott bennünket. Nem tettünk semmit a szocialista rend megdöntése érdekében. A szabadság és a kalandvágy hajtott minket. Nem akartunk mi semmi rosszat. De senki nem hitt nekem. Elítéltek. És most mindenki azt hiszi, bűnözők vagyunk. Senkit nem érdekelt az igazi történet. Sem akkor, sem most. A mai magyar gyerekeket sem érdekli már, mi volt akkor. Nem hiszem. Nézd, emlékeznek. Gondolnak ránk. Lehet, hogy nem értik, mi volt akkor. Ne is értsék meg soha. De tisztelettel emlékeznek mindazokra, akik a vérüket adták a forradalomban. Hey, tulipán, tulipán, az életem nem vidám, édes íze keserű, ritka vendég a derű. Azt mondta az én anyám, ez a hely az én hazám, ide jöttem világra, remélem nem hiába. Tiszta szívem, szomorú, miért kell ez a háború, miért nem élünk csendesen, békében szégyentelen. Így van az én otthonom, becsülettel dolgozom, amit tudok, megteszem. Mégsem jó az életem. Hely, tulipán, tulipán, ez a hely az én hazám. Ide jöttem világra, remélem nem hiába. Tegnap még sejmes szőke hajad simogatta a szerint anyai kéz, ma fegyverrel a kezedben a barikádra mész. Tegnap még féltél az iskolában, hogy a leckét nem tudod jól, ma orosz túlerővel szemben a géppisztolyod szól. Csak 14 éves voltál, vézna kékszemű kisgyerek, bekiáltottál a konyhába, anyu, most tüntetni megyek. Olcsó mackó ruhát viseltél, megtalpalt iskolacipőt, emléked azóta már csodás, legendává nőtt. Mert soha, soha a világon nem harcolt ilyen sereg. Halált megvető bátorsággal, ennyi gyerek, magyar gyerek. Szemben az orosz tankokkal, mely mint dübörgő halál, pillanatonként százakat irgalmatlanul lekaszál. Drága kis testeken gázol, páncélszörnyek hernyótalpa, szovjet tankokra vértapad, és ott feküsztök halva, halva. Ezt a vért nem mossa le évezredek ítélő székre, és egy napon fegyvert ragad világnak minden népe. Példát vesz róla a kisfiú, te vézna iskolás gyerek, ki beszóltál a konyhába. Anyu, most tüntetni megyek! Az én koromban, szökött a szeket fel a vény, vagy a célja. Az én koromban, te tudta a szemben is.
Igazságtalanul és részrehajlóan viselkedtek. Mindezek ellenére még az elrabolt rendőr is a gyerekek pártjára állt. Közlöm önnel, hogy egy veszedelmes terrorista banda ügyében hallgatom ki. A banda tagjai elleni vád, a népi demokratikus államrend megdöntésére irányuló szervezkedés vezetése és egyéb büntettek. Ezek a hordába csoportosuló népellenes elemek, Nészrényi Blaski József, Manszfeld Péter, Furka László, Bóna Dezső, Egei Attila, Solec István a tényállás szerint az ön életére törtek. Erre voltak az igaz, egy rövid időre, de az életemben nem törtek. Kijelentem, hogy a gépkocsiban arról nem volt szó, hogy engem megölnek. Azt is mondták, hogy nem lesz semmi bántódásuk. Tudatom önnel, hogy mi tisztában vagyunk vele, mi történt. Megvannak hozzá az eszközeink, elhiheti. Nekünk maga Manszfeld Péter vallotta be, hogy az ő ötlete volt a rendőrrablás. Ő indítványozta az őr megölését is. Kijelentette, hogy a rendőrt el kell tenni láb alól, mert még a végén beárul minket. Így volt vagy nem így volt? Mondta ezt Manszfeld Péter, vagy nem mondta? Nem mondta. Még védelmezi ezt a tipikus huligán csavargót. Megdismálták a nép vagyonát. Ez a csibész Manszfeld Péter például azzal a gazember Holec Istvánnal még csak toronyórát nem lopott. Jelentem, erről nem volt tudomásom. De most már van. A vádirat szerint tehát önt életveszélyesen megfenyegették a fegyveres banda tagjai, akiknek már több vagyon elég bűncselekmény is van már a rovásukon, továbbá előre elterelt szándékkal meg akarták ölni. Utoljára kérdezem, de jól gondolja, mit mond. Bántották ezek az elvetemű banditák?
Jelentem, nem bántottak. A vádlottak velem szemben semmiféle kihívó magatartást nem tanúsítottak, nem bántottak. Vezességül Mansfeld Péter édesanyját. Nem tudom, miért követte el ezeket a cselekményeket. Valószínűleg befolyásolható volt. Gondolom, gyermekségből tette. Tudom, hogy soha többé ilyet nem fog tenni. Kérem a népbírósági tanácsot, ne ítélkezzen súlyosan fiam felett, hiszen még gyermek. És ígéretet teszek, hogy amennyire lehet, vigyázni fogok rá. A Mansfeld Péter és társai elleni eljárás azonban felháborítóan, jogszerűtlen és égbe kiáltóan igazságtalan volt. Mansfeld Péter a népbíróság első fokon súlyos életfogytiglani rabságra ítélte. Mansfeld Péter meg akart szökni a börtönből, de elfogták. Bíróság másodfokon halálbüntetésre változtatta az ítéletet. Péter nem volt ártatlan. Kamaszos csíntevései mellett köztörvényes bünteteket is elkövetett. Elcsort üzletekből, autókból élelmiszert, apró használati tárgyakat. Például állítólag 6 darab nugát csokoládét, 1 darab Budapest térképet, 1 darab körzőkészletet, 3 darab szódás üveget és egy hajkefét. Rejtegetett lőszert és fegyvert. Összekötője, szállítója és híve volt az 56-os forradalomnak és részt vett a rendőr elrablásában is. A kor törvénye értelmében azonban halálbüntetést kiszabni csak lázító, szervezetkeltő politikai elítéltre lehetett. Mansfeld Péter önfeláldozóan magára vállalta ezt a szerepet. Tudta, hogy a hatalom mindenáron példát akar statuálni, és elrettentő ítéletet akar hozni. Nagylelkű vallomásával Blaski Józsefet, akinek felesége és gyereke is volt, sikerült megmentenie. Kérem szépen, Blaski Józsefnek nem volt arról tudomása, hogy a banda ellenforradalmi célzattal alakult meg. Az én agyamban született meg az is, hogy rendőröket és munkásőröket fogunk megtávadni, hogy azoktól a fegyverüket elszedjük. Szó volt arról, hogy még több fiút beveszek a bandába. Először Blaski József mondta, hogy tagokat szerez, azonban én azt mondtam, bízza rám. Mansfeld Péter ezzel az önfeláldozó vallomásával önmagát halálra ítélte. Miben bízott? A könyörületlenségben? A csodában? A méltányosságban? Hogy tekintettel lesznek fiatal korára? Kíván-e valamit elmondani az utolsó szójogán? Kérem szépen, egészen biztos, hogy a rendőrök beszélték rá a társaimat arra, hogy úgy mondják, a rendőrt meg akartuk ölni. A nyomozati anyagot úgy kellett aláírnom, hogy el sem olvashattam. Csoportot nem szerveztem. A halálbüntetéstől féltem. Ezért akartam megszökni. Ha kikerülök a börtönből, a szakmámban szeretnék dolgozni. Kérem a bíróságot, hogy vegye figyelembe fiatal koromat, és szeretnék dolgozni, ha nem ítélnek halálra. A bíróságot nem érdekelte, hogy sem tények, sem bizonyítékok nem támasztják alá a fiú beismerő vallomását. Örültek, hogy bűnbakra leltek. Mansfeld Péter a forradalom utáni megtorlást követő 18. születésnapján, követő 11. napon kivégezték. Szíve 1959. március 21-én 9 óra 35 perckor szűnt meg dobogni.
Akiben már az ABC-vel tömték az ideológiát, szovjet tankok vad tüzében zengted a szabadság dalát. Tankok az éjszakorában sem remegett meg gyenge kezed, bátran markoltad meg a géppisztolyt és szóltad rájuk a tüzet. Te kicsin szíved összerezzem, de lábad bátran szaladt. Kezedből nyugodt biztos ívben repült a benzines palack. Te pest is látsz, te hősök hőse, ontottad drága véredet, s a kivívott szent szabadságban megkaptad érte béredet. Te kicsin bajtárs, esküszünk, hogy megvédjük ezt a drága vért, mert nem lehet, hogy kicsin szíved hiába untott annyi vért. Te pesti zsát, te napköziben nevelkedett apró kamasz, te, akinek az élete mindössze csak 15 sivár tavasz, téged, ki ezt a drága érted, hazádért úgy adtad oda, amíg magyar él a földön, nem felejtünk el soha.
És ezen épp én